Miért rejtélyes a sötét anyag, és miért foglalkoztat mindenkit? Üdvözöllek a NetTanár csatornán, a mai podcastban a világegyetem egyik legnagyobb rejtélyéről, a sötét anyagról fogunk beszélgetni. Kérlek, tarts velem, és utána bátran oszd meg gondolataidat a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy hatalmas színházban ülsz. A fények lassan halványulnak, a függöny mögött valami titokzatos dolog készül. Te látod a mozgást, érzed a jelenlétet, de magát az előadót nem láthatod, sőt, talán még azt sem tudod pontosan, mire kellene figyelned. Na, pontosan így vagyunk a sötét anyaggal is. A sötét anyag az univerzum egyik legfurcsább szereplője. Nem világít, nem bocsát ki fényt, nem veri vissza a sugarakat, egyszerűen átsuhan minden ismert érzékszervünkön. Nincs sem szaga, sem színe, sem tapintható formája, mégis a világegyetem anyagának 80%-át adja. Vagyis minden, amit eddig ismertünk, csak a jéghegy csúcsa. Kicsit olyan, mintha a hűtőszekrényedben mindig hiányozna valami, de sosem derül neki, mi az. De miért izgatja ez ennyire a tudósokat? Azért, mert minden mozgás, minden forgás, minden csillag és galaxis viselkedése arról árulkodik. Valami láthatatlan, valami titokzatos, óriási tömeggel rendelkező anyag tereli őket a pályájukon. Ha csak azokat az objektumokat vennénk figyelembe, amiket látunk, például csillagokat, bolygókat, gázfelhőket, egyszerűen szétesne a galaxisunk. Márpedig, és most kapaszkodj meg, a világegyetem makacsul egyben marad. Hihetetlen, igaz? Ez a rejtett tömeg nem engedi szétrepülni a galaxisokat, megtartja a csillagokat a helyükön, és az univerzum szövetébe szinte láthatatlan kezekként sző bele egyfajta titkos rendet. Ha egy pillanatra eltűnne a sötét anyag, a világegyetem úgy hullana szét, mint amikor egy jól megpakolt bevásárlótáska kiszakad. Szóval a sötét anyag nem csupán egy tudományos fura izé. Ez a kulcs ahhoz, hogy megértsük, mi tartja össze a világot szó szerint. Olyan, mint a gravitáció láthatatlan hálója, ami nélkül semmi sem lenne ott, ahol ma van. Ezért hajszolják a tudósok már évtizedek óta, mindenki tudni akarja, mi ez a titokzatos valami, ami nem csak a világot, de a kíváncsiságunkat is összetartja. És persze ott van a nagy kérdés, tényleg létezik, vagy csak valamit nagyon félreértettünk a fizikában. Gondoltad volna, hogy ennyi mindent nem tudunk még a saját univerzumunkról? Miért nem lehetnek a sötét anyag sima csillagok, aszteroidák vagy hagyományos objektumok? Miért nem egyszerűen valami ismerős, csak rejtett dolog a sötét anyag? Tegyük fel, hogy elvesztetted a kulcsaidat. Először a legkézenfekvőbb helyeken keresed, az asztalon, a zsebedben, a kabátodban, de amikor sehol sem találod, beletúrsz a hűtőbe, a kanapé réseibe, sőt, még a macska alá is benézel. A tudomány pontosan így próbálta megfejteni a sötét anyag titkát. Először minden olyan helyen kerestük, ahol észszerűnek tűnt volna. Az első logikus ötlet az volt, talán a sötét anyag egyszerűen olyan csillagokból, bolygókból, barna törpékből, vagy akár fekete lyukakból áll, amik nem világítanak, vagy egyszerűen csak annyira halványak, hogy nem látjuk őket. Sőt, még az is felmerült, hogy lehetnek ezek eldugott régi csillagok, fura törpebolygók, vagy akár apró, sűrű csomók, amelyek csak simán láthatatlanok. De a helyzet ennél jóval trükkösebb. Először is az aszteroida vagy csillagtípusú anyag nem lehet annyira bőséges, hogy kitöltse az univerzum hiányzó tömegének 80%-át. Gondolj csak bele, az összes csillag, amit valaha láttunk, együtt sem lenne elég, hogy a sötét anyagot kitöltse. Ráadásul minden ilyen objektum valamilyen formában, csillagokban vagy csillagok körül keletkezik, de a sötét anyagnak már a legelső csillagok megszületése előtt is jelen kellett lennie. Tehát valami ősi, valami tényleg különleges dologról lehet szó. A következő logikus lépés az volt, hogy talán szuperextrém objektumok, például mini fekete lyukak vagy neutroncsillagok lehetnek a ludasok. De itt is gond van. A csillagászok módszeresen átvizsgálták az égboltot, gravitációs lencsehatásokat, fényelhajlásokat keresve, hiszen ezek az objektumok, ha léteznének, időnként eltérítenék a távoli csillagok fényét. Ez a kozmikus nagyító effektus, vagyis a gravitációs lencse azonban nagyon sok tömegű, kompakt objektumot kizárt már a lehetséges sötét anyagjelöltek közül. Hiába lapátoljuk a lehetséges okokat egymás után, mindig marad egy lyuk, amin keresztül minden ismert magyarázat kifolyik. Mindezek után jöttek a legmerészebb ötletek, talán nem is rendes anyag, hanem valami teljesen új, egzotikus részecske, olyan, amit még soha senki nem látott.
A tudósok évtizedeken át keresték ezeket a titokzatos részecskéket óriási föld alatti detektorokkal, hatalmas részecskegyorsítókkal, minden tudományos varázslatot bevetve, amit csak el tudsz képzelni. És tudod, mi lett az eredmény? Semmi. Nulla. Egy nagy hatalmas talán majd holnap. A tudomány tehát ott tart, hogy se a hagyományos, se az extrém, se az egzotikus megoldás nem adott eddig igazi választ, mintha valaki mindig átírná a megfejtés utolsó sorát. A sötét anyag tehát valószínűleg nem lehet sem csillag, sem aszteroida, sem semmi, amit jól ismerünk. Marad a nagy kérdés, akkor mégis mi lehet ez a láthatatlan valami, ami mindent mozgat, de soha nem mutatja meg magát? Hogyan születtek az ős fekete lyukak, és miért esélyesek ők? Lehetséges, hogy a sötét anyag nem valami fura részecske, hanem szó szerint apró ősi fekete lyukakból áll? Képzeld el a világegyetemet, amikor még szinte semmi sem létezett. Nincs még egyetlen csillag, se galaxis, csak egy felfoghatatlanul sűrű és forró kozmikus leves, ahol az anyag, az energia és az idő még csak most kezdik bontogatni a szárnyaikat. A tudósok szerint éppen ebben a káoszban, az úgynevezett ősrobbanás utáni első pillanatokban születhettek az ős fekete lyukak. De miért pont akkor és hogyan? A világegyetem születésekor nem volt minden tökéletesen sima, voltak apróbb-nagyobb zavarok, mintha valaki egy tál pudingot megzörgetne. Ilyenkor néhány helyen az anyag annyira összezsúfolódott, hogy a gravitáció egyszerűen maga alá gyűrte, és létrejött egy parányi, de szinte végtelenül sűrű fekete lyuk. Ezeket hívjuk ős fekete lyukaknak. A mostani fekete lyukakat általában óriási csillagok halálából ismerjük. Például, amikor egy csillag kifogy az üzemanyagából, összeroppan és maga köré zárja a teret és az időt. Az ős fekete lyuk azonban más tészta. Ezek nem csillagokból születtek, hanem közvetlenül a világ kezdete után a kozmikus semmiből, a sűrűség variációk révén. Hihetetlen, igaz? De a fizika lehetővé teszi ezt. Az igazán vad ötlet pedig az, hogy ezek az ős fekete lyukak lehetnek olyan picik, hogy a tömegük mindössze egy aszteroida tömegével egyezik meg, azaz nagyságrendekkel kisebbek, mint egy csillag. De ha ebből a parányi, mégis rendkívül nehéz fekete lyukakból elegendő keletkezett az univerzum hajnalán, akkor könnyedén kitölthetnék azt a bizonyos hiányzó tömeget, amit sötét anyagnak hívunk. Miért olyan vonzó ez az elképzelés? Először is ezek az ős fekete lyukak minden eddig ismert anyagféleségtől különböznek. Nem világítanak, nem bocsátanak ki semmilyen jelet, mégis tömeget képviselnek, épp mint a sötét anyag. Ráadásul a legfrissebb mérések és elméletek szerint pontosan az aszteroida tömegű tartományban nagyjából 10 a 17. és 10 a 23. gram között nincs még kizárva a jelenlétük. Gondolj csak bele, lehet, hogy a sötét anyag ott lebeg körülöttünk mikroszkopikus fekete lyukak formájában, amelyek olyan kicsik, hogy egyetlen porszem sem érné be velük a versenyt, de olyan nehezek, hogy akár egész bolygókat is kibillenthetnének a pályájukról, ha véletlenül közel mennének. És hogy miért tartják ezt a megoldást egyre többen ígéretesnek? Mert minden más eddig megbukott. Az ős fekete lyuk elmélete pedig nem csak választ adhat a sötét anyag rejtélyére, hanem ablakot nyithat a világegyetem legkorábbi titkaira is. A tudományban pedig, ahogy tudod, a legjobb felfedezések mindig a legmerészebb ötletekből születnek. Hogyan kutatjuk ki a láthatatlant? Gravitációs lencsehatás és a naprendszer, mint detektor. Lehet egyáltalán kimutatni valamit, ami láthatatlan. Mihez kezd egy tudós, ha szabad szemmel semmit sem lát? Képzeld el, hogy egy szobában vagy, ahol minden világít, kivéve egy valami, ami láthatatlanul ott áll a sarokban. Megérinted a tárgyakat, de csak azt veszed észre, hogy a fény furcsán hajlik, és a hangok is mintha kicsit másfelé mennének. Pontosan így viselkedik a sötét anyag is, nem látjuk közvetlenül, de tudjuk, hogy ott van, mert meghajlítja maga körül a világot. A tudomány egyik legizgalmasabb eszköze erre a célra a gravitációs lencsehatás. Ez az effektus azt jelenti, hogy ha egy igazán nehéz objektum, például egy fekete lyuk vagy egy egész galaxis elhalad egy távoli csillag és a Föld között, akkor a gravitációja egy kicsit meggörbíti a fényt, mintha egy láthatatlan nagyító üvegen keresztül néznénk a világot. Ha jól figyelsz, azt veszed észre, hogy a háttérben lévő csillag hirtelen felfénylik, majd visszahalkul. Ez a fura átmeneti villanás az, ami elárulhatja a láthatatlan tömeg jelenlétét. A csillagászok évekig figyelték az eget, hogy ilyen villanásokra vadásszanak.
Az egyik legnagyobb ilyen projekt a Magellán felhők megfigyelése volt, ahol évtizedeken át keresték a sötét anyag nyomait. A gravitációs lencsehatás azonban kizárt egy csomó tömegkategóriát. Például a hold tömegétől a kis csillagokig terjedő tartományban már biztosan nincsenek rejtett fekete lyukak nagy mennyiségben. De mi a helyzet az aszteroida méretű parányi fekete lyukakkal? Azok olyan aprók, hogy a fény alig veszi észre őket, de még mindig épp elég nehezek ahhoz, hogy apró lökéseket adjanak a bolygóknak. És itt jön a következő zseniális ötlet, használjuk az egész naprendszert detektorként. A bolygók mozgását elképesztő pontossággal tudjuk mérni. Ha egy ős fekete lyuk haladna keresztül a naprendszeren, talán csak 1 méterrel térítené el például a Marsot a pályájáról. Ez elsőre semmiségnek tűnik, de a tudósok olyan pontos órákat és vonalzókat használnak, hogy ezt a parányi változást is képesek lennének kiszúrni. Pont, mint amikor egy órán át észrevétlenül gyorsul egy autó, és végül hirtelen előrébb találod magad. Így válhat a naprendszerből a világ legnagyobb fekete lyuk radarja. Minden bolygó, minden hold, minden űrszonda részese ennek az óriási kísérletnek. És lehet, hogy éppen most, ahogy ezt hallgatod, valahol egy parányi fekete lyuk halad el a Mars mellett, csak még nem vettük észre. A tudomány tehát nem adja fel. Ha már nem látjuk a sötét anyagot, legalább a nyomait vadásszuk le. Mert néha a legnagyobb titkok nem ordítanak, csak csendben, finoman megbillentenek egy bolygót, és türelmesen várják, hogy rájuk találjunk. A Mars bolygó vagy űrlabornak álcázott fekete lyukvadász. Miért lett épp a Mars a tudósok titkos kedvence, ha láthatatlan fekete lyukak nyomára vadásznak? Ha a naprendszert egy óriási biliárdasztalhoz hasonlítanánk, a Mars lenne az egyik legfontosabb golyó. Pont azért, mert éppen elég nagy, elég messze van tőlünk, és a mozgását hihetetlenül pontosan tudjuk mérni. Gondoltad volna, hogy a Mars pályájának elmozdulását már centiméteres pontossággal követjük? Sőt, van olyan adat, ahol ez az eltérés a milliméteres nagyságrendet is eléri. Ez nem trükk, nem varázslat, hanem a modern űrtechnika diadala. De hogyan is csinálják ezt a tudósok? Az alapelv pofon egyszerű. Nem magát a bolygót nézik, hanem a körülötte keringő űrszondákat figyelik. Ezek a mesterséges holdak, mintha GPS jeladók lennének, folyamatosan küldik a jeleiket a Földre. Amikor a jel elindul a Földről, átszáguld a világűrön, eléri a Mars körüli szondát, majd visszapattan, és a tudósok stopperrel mérik, mennyi idő alatt tér vissza a fény. A fénysebesség olyan pontosan ismert, hogy ebből a legkisebb eltérést is kiszúrják. A Föld-Hold távolságot már 1970 óta centiméteres pontossággal mérjük, hála a Hold felszínén lévő visszaverő tükröknek. A Marsnál ugyan még nincsenek ilyen tükrök, de a szondák tökéletesen helyettesítik őket. Több mint 20 éve legalább 3 különböző szonda keringett egyszerre a Mars körül, így az adatgyűjtés folyamatos, és bőven van összehasonlítási alap. Miért fontos ez? Azért, mert ha egy parányi aszteroida tömegű ős fekete lyuk beugrik a naprendszerbe, lehet, hogy csak egyetlen métert térít el a Mars pályáján. Ez persze semmit nem jelent egy hétköznapi nézőpontból, de a tudósok szemében ez maga a főnyeremény. Olyan, mintha valaki a sakktáblán elmozdítana egy bábút egyetlen milliméterrel, és te, egy profi nagymester, azonnal kiszúrnád a különbséget. A Mars azért is különleges, mert mozgása előre jól modellezhető. Akár évtizedekkel előre meg tudjuk mondani, merre jár majd, ha csak a gravitációs törvények működnek. Ha viszont valami idegen erő, mondjuk egy fekete lyuk közbelép, a valóság eltér az elvárttól. És pont ezt az eltérést keresik most világszerte a tudósok szuperkomputeres szimulációkkal, gigabájtos adattömegekkel. A naprendszer zajos hely, mindenféle aszteroidák, üstökösök és bolygók mozgatják egymást, de az igazán nagy ugrásokat már jól értjük, ki tudjuk szűrni a zavaró tényezőket. Ha egy mozgásban ott a fekete lyuk kéznyoma, az olyan lesz, mint egy apró, de gyanús új lenyomat a tökéletesen portalanított üvegen. A Mars tehát nem csak a vörös bolygó, nem csak a science fiction regények hőse, hanem jelenleg a legmenőbb laboratórium, ahol talán végre elkaphatjuk a világegyetem legnagyobb láthatatlan bűnözőjét. Mit mondanak a jelenlegi adatok, és mire lehetünk képesek a közeljövőben? Van már valami kézzel fogható nyom, vagy még mindig csak találgatunk? A tudósok persze nem szeretnek csak találgatni. Adatok, bizonyítékok, kemény számok kellenek, de milyen eredményeink vannak eddig?
Nos, a Mars pályájáról az elmúlt 20 évben összegyűjt mérési adatokat már elkezdték átvizsgálni. Vannak is benne furcsaságok, de semmi, amit egyértelműen rá lehetne fogni egy mini fekete lyuk átvonulására. Az adatok elemzése brutálisan összetett. Figyelembe kell venni az összes ismert égitest, aszteroida, üstökös, sőt, még a nap kiszámíthatatlan légköri változásait is. A Mars pályája tehát olyan, mint egy óriási zenemű, ahol minden egyes hangszer apró módosítást okoz a dallamban, és a tudósok azt keresik, vajon nem hallatszik ebben néha egy idegen hangszín, amit eddig nem ismertünk fel. Az elemzésekhez szuperszámítógépek futtatnak számtalan szimulációt. Modellezik, hogyan alakulna a Mars mozgása, ha egyszer csak egy 10 a 21. gram tömegű fekete lyuk lökne rajta egy aprót. Meglepő, de már 1 méteres eltérés is feltűnne a modellezett és a valós pálya között, legalábbis hosszú távon, akár egy évtized alatt. Ha egy ilyen eltérés sikerülne kimutatni, az még nem bizonyítaná 100%-ig, hogy egy fekete lyuk volt a tettes, lehetne egy ismeretlen aszteroida, vagy akár egy furcsa kívülről beeső üstökös is. Viszont ha túl sok ilyen apró lökést találnánk a Mars pályáján, már nagyon gyanús lenne, hogy valami szokatlan, rejtőzködő tömeg lapul a naprendszerben. A jövő kulcsa tehát a folyamatos, még precízebb mérés és az adatok gyűjtése. Ha szerencsénk van, néhány éven belül akár élőben is megfigyelhetjük, ahogy a Mars egy picit elmozdul, és talán végre sikerül a sötét anyag titkának egy darabkáját leleplezni. Egy biztos, minden új mérési eredmény, minden apró adatcsepp egy lépés közelebb visz ahhoz, hogy a sötét anyag többé ne csak egy rejtélyes, láthatatlan szellem legyen, hanem végre valami igazán kézzelfoghatóvá váljon. És most kapaszkodj meg, könnyen lehet, hogy pont az lesz a legnagyobb bizonyíték, ha semmit találjuk. Egy fekete lyuk ugyanis láthatatlan, nem hagy maga után fényt vagy hangot, de ha mindent kizártunk és mégis marad egy titokzatos lökés, akkor nincs más magyarázat. Néha épp az a legizgalmasabb, ha semmit sem találunk, mert akkor valami igazán nagy dolog van készülőben. Mi történik, ha tényleg ős fekete lyukak a sötét anyag? Filozofikus és tudományos távlatok. Mi lenne, ha kiderülne, hogy az egész univerzumot apró ősi fekete lyukak tartják össze? Gondolkodtál már azon, mi lenne, ha a világ legnagyobb rejtélye valami elképesztően egyszerű, de ugyanakkor felfoghatatlan dolog lenne, ha végül kiderülne, hogy a sötét anyag nem valami sci-fi-szerű, bonyolult részecske, hanem apró, ősöreg fekete lyukakból áll, vagyis a világegyetem titkos múltjának örök emlékművei mozgatják a csillagokat, galaxisokat, mindent. Ez az elképzelés egyszerre lenyűgöző és kissé ijesztő, mert azt sugallja, hogy az univerzum, minden, amit ismerünk, nem csak a látható dolgokból épül fel, hanem láthatatlan, múltbéli események lenyomatai is összetartják. Ezek a mikroszkopikus fekete lyukak az ősrobbanás után keletkeztek, és azóta is itt vannak, észrevétlenül, de határozottan befolyásolva a világunkat. Olyanok, mint az emlékek egy régi álomból, amiket nem tudsz felidézni, mégis meghatározzák, hogyan érzed magad. És most kapaszkodj meg, ha valóban sikerülne kimutatni ezeket az ős fekete lyukakat, az nem csak a sötét anyag rejtélyét oldaná meg, hanem egy teljesen új ablakot nyitna a világegyetem hajnalára. Megismernénk az első pillanatokat, amikor még minden formálódott, amikor az idő és a tér először kezdte magára ölteni a világ ruháját. Olyan lenne, mintha egy poros, elfeledett naplót találnánk a kozmosz padlásán, amelyben minden titok, minden eredet ott sorakozik. Ez persze új kérdéseket is szülne. Például tényleg csak a gravitáció működteti az univerzumot, vagy van valami még mélyebb, még titkosabb törvény, ami a háttérben dolgozik, vajon egyszer eljutunk oda, hogy nem csak a fekete lyukak, hanem az egész sötét univerzum kódját is feltörjük. A tudomány lényege éppen ez. Sosem elégedünk meg egyetlen válasszal. Ha megtaláljuk az egyik rejtély kulcsát, már is ott a következő zár. Ha a sötét anyag tényleg ős fekete lyukakból áll, azzal nem ér véget a kutatás, csak új szintre lép. És a legszebb az egészben, ez a történet nem a tudósoké, nem a teleszkópoké vagy a szuperszámítógépeké, hanem mindannyiunké. A kíváncsiság, ami hajt bennünket, hogy megértsük, mi tartja össze a világot, ez tesz minket emberré, és ez az, amiért sosem fogunk lemondani arról, hogy választ találjunk. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elképesztően izgalmas utazásban, ahol együtt nyomoztunk a világegyetem legnagyobb rejtélye, a sötét anyag után.
Remélem sikerült egy kicsit közelebb hoznom hozzád ezt a láthatatlan, mégis mindent befolyásoló témát. Ha van véleményed, gondolatod, vagy csak egy jó kérdésed, ne tartsd magadban, írd meg a kommentek között. Én tényleg nagyon szeretem olvasni, mit gondoltok, sőt, a legizgalmasabb hozzászólásokat akár egy következő videóban is feldolgozhatjuk. Ha úgy érzed, hogy szeretnél a NetTanár közösség tagja lenni, csatlakozz csatornatagként, extra tartalmak, közös gondolkodás és exkluzív lehetőségek várnak rád. Ne felejts el feliratkozni, nyomd meg a harangikont, így biztosan nem maradsz le semmiről, és ha maradt még benned kíváncsiság, nézz bele a többi videónkba is, garantáltan találsz olyat, ami meglep, vagy elgondolkodtat. Találkozzunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.